Ami neked csupán egy aprócska dolog, az másnak az egész napját boldoggá teheti. Ilyen és ehhez hasonló úgynevezett szeretett üzeneteket olvashattak azok, akik február 14-én, Bálint és Valentin napján a Móra iskola előtt sétáltak el. Az intézményben évtizedek óta hagyomány, hogy a német nemzetiségi osztályokban megünneplik Valentin napot. Az idei meglepetések sorában a városban élőknek szerettek volna az iskolások néhány kedves pillanatot szerezni és a napjukat szebbé tenni. Az intézmény falain belül aztán már az iskola énekkarái és a harmonikásaié volt a főszerep, ugyanis a délelőtt folyamán az iskola aulájában ünnepelték Szent Bálintot, hogy felhívják a gyerekek figyelmét a barátság és a szeretet fontosságára. Ez alkalomból a lelógó lufikban elrejtett meglepetéskártyák várták a diákokat. A szívből jövő üzenetek pedig főként az egymásra való figyelmességre és szeretetre hívták fel a figyelmet. Szeretni és szeretve lenni olyan, mintha kétfelől sütne a nap. A szeretet olyan, mint a gyógyszer, nem jutalom. Nem annak kell adni, aki megérdemli, hanem annak, akinek szüksége van rá. A Móra iskolában először 20-25 évvel ezelőtt ünnepelték meg Valentin napot, akkor azzal a céllal, hogy a diákok szüleiknek kedveskedjenek egy német nyelvű kis jelenettel. Elég sok felkészüléssel jár, úgyhogy évről évre más formában próbáljuk. Ez talán 4-5 évente visszatérő esemény, hogy a gyerekek műsorral készülnek és műsort adnak elő. Aztán valamikor tortával ünnepeljük, édességet hoznak a gyerekek. Tavaly 40 éves volt az iskola, akkor hatalmas, nagy szív alakú tortával lettük meg a gyerekeket, és műsor is volt. Ebben az évben arra gondoltunk, hogy legyen másképp egy picit, de mindenképpen a szeretet. Felnőttek körében a szerelem napja ez. A szeretet azért legyen hangsúlyos ezen a napon, bár hát el kell mondani, hogy iskolában is nyilván a diák szerelmek kezdenek kialakulni, vannak talán életre szólóak is. Szent Bálint a szerelmesek, lelki betegek és az epilepsziával élők védőszentje. Az angol száz országokban február 14-én a 20. század végétől ünneplik a szerelmesek napját. Magyarországon a Valentin nap hagyománya az 1990-es években kezdődött, azóta pedig évről évre egyre többen gondolnak szerelmükre, társukra, akit virággal, csokoládéval, üzenettel vagy valamilyen kis aprósággal köszöntenek ezen a napon.